Figyelj rám apád. Enyém? Azért mondtam apádnak, hogy figyeljen. Enyém? Ja, azért jött el erre? Perike. Azért jött el erre? Ez. Persze. Csak el akar írni. Figyelj rám apád. Tudjuk. Kell is most. Ahogy? Ki ne gyulladjon a háza végén itt. Isten őrizzen. Csináljunk neki egy kartonból is. De most már hagyja égni! Valok be! Ez kemény. Most már hagy égjen! Most már hagyj égjen, most úgyse fog odáig elterjedni. Hozzunk egy kis benzint. Most már hagyja! Kérlek egy percig mindjárt, hogy megbolondulsz. Milyen benzint akarsz te hozni? Hogy jó, begyulladjon. OMV-t. Én naviásat akarok. Én meg oil. Benzint? Hát ide az kell. Hát az jól oltja a tüzet. Az jó oltja a tüzet a benzin. Viszi az, mindjárt meggyulladott. Ne azt a részét tetszen oltani. A másikat, mert ott fel fog gyulladni az egész. Ja, felgyullad a nagy erdő. Füstös tégányt látjuk munkában. A szénélet is király. Azért dobok rá, homokot nem Hát lássál? de most nem kell homok. Hát a homokozóba kell. Bicset. Bírjátok a balhék, nem? Mit? Tessék?